Szia! Én Évi Cseppecske vagyok, és ő a kis tesóm Jócó. És ez a felhő a nagymamánk. Nagyi, mesélj nekünk, léci! Hát jó, hol volt, hol nem volt. Volt egyszer egy bolygó, úgy hívták, hogy Föld. A Föld egy nagyon különleges bolygó volt. Tudjátok miért? Azért, mert itt élet van. Jól tudod, Évike, igen, a Földön van élet. De ez hogy történt, Nagyi? Erről sokféle történetet mesélhetnék, ami viszont biztos, hogy víz nélkül élet a Földön nem létezne. Az olyan vízcseppeknek, mint ti vagytok, nagyon sok feladatuk van. Öntözik a növényeket, inni adnak az állatoknak és az embereknek is. De esővizet az emberek nem isznak. Ez igaz. Attól biztosan rosszul lennének. Az esővíz piszkos az emberek számára. Az emberek ivóvizet isznak. Szeretnétek ti is ivóvíz lenni? Igen! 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 Ha kicsit megnőttök, elkezdődhet az utazásotok. Hurrá! Hurrá! Legelőször is eső lesz belőletek. Zuhanunk! Zuhanunk! Ha a folyóba estek, felszíni vízzé váltok. Jaj! Mi ez? Hol vagyok? Én alattam erdő van. Ne parázz, csak gyorsan szívódj fel. Éj, Nagyi, itt több cseppecske is van. Sziasztok! Szia! Szia! Mi vagyunk a Talajvíz. És hová siettek ennyire? A forráshoz. A talajvíz is mindig lefelé folyik. Csak a föld alatti sziklák állítják meg. Ezért olyan mélyek a kutak. Jócó, én valami kútban vagyok. Látsz engem? Látlak, mindjárt találkozunk. Szia! Sziasztok! Jócikám, ne felejts el megfésülködni, és még mindig nagyon piszkos vagy. Meg kell mosakodnod. Hopsz a homokba! De miért, Nagyi? Hát, hogy tiszta legyél, mint én, a talajvíz, de maszatka. És most gyorsan a víztisztítóba! Először buborékokat adnak hozzátok, amik eltávolítják a piszkot. Azután homokon át szűrnek, ráadásul kétszer is. Tökéletesen tiszták lesztek. És finom lesz az ízetek. Tehát most már ivóvíz vagyunk? Igen, végre ivóvíz lett belőletek. De a pohárig még hosszú az út. Készüljetek fel egy nagyon gyors utazásra. Várjátok a csővezetékes gyorsvasút. Hova sodor ez minket, Nagyi? A víztárolóba, ami egy hatalmas víztartály a legmagasabb dombon. De miért, Nagyi? Mert a víz aztán onnan maga folyik le a városba. Minden ház rá van kötve a víztárolóra csövekkel. Jé, óriás csúszda! Gyere, Jócó, csúszunk le! Versenyezzünk, ki lesz az első a pohárban. Oké, számolok. 3, 2, 1, rajt! Nem igaz, én voltam az első. Úgy látom, két győztesünk van. A verseny döntetlen. És most mi lesz velünk, Nagyi? Most talán valakinek eloltjátok a szomját. De az is lehet, teát főznek belőletek, vagy finom levest. Edényeket is mosogathattok. És kimoshatjátok a szennyes ruhákat. Vagy leöblíthetjük a vécét. Fúj, Jócó, de büdös vagy! A szennyvíz piszkos, és bűzlik is nagyon.
ezért kell kitisztítani. Átmásztok egy sűrű fogú fésűn, ami felfogja a durva szennyeződéseket. Már egész tiszták vagyunk, de miért bűzlik még mindig, Jocó? Te is büdös vagy. Nem igaz. Sok piszuk van még bennetek. Nézzük meg őket nagyítóval. Irány a következő medence. Hurrá, hurrá! Ez az, hurrá! Na hát, Jocó, szégyeld magad! Nem én voltam! Ebben a medencében sok kicsi ügyes segítő él. Az ő dolguk megenni még a legkisebb piszkot is. De mire vannak a buborékok, Nagyi? Főleg azért, hogy a segítőknek legyen mit lélegezniük, de azért is, hogy a vizet alaposan megkeverjék. Nézd, körhinta! Juhú! Hurrá! Ez az! Igen! Hurrá! Hurrá! Megint tiszták vagyunk! Én már elfáradtam, Nagyi, pihenjünk meg! Ne félj, már majdnem a célban vagytok. Az utazásotok a földön a végéhez ért. Most már csak meg kell várnotok, hogy a napsugarak felmelegítsenek. Ó, ez nagyon kellemes. Most pára lesz belőletek, és szálltok majd, szálltok magasra, míg el nem éritek az eget. Nagyi, én fázom. Semmi baj, Jocikám, mindjárt elmúlik. Itt, ebben a hidegben új kis cseppecskék születnek belőletek. Tisztára olyanok, mint amilyenek ti is voltatok. Kitaláljátok, mi lesz most belőletek? Én tudom, olyan felhű leszünk, mint amilyen te vagy, Nagyi. Joci, aztán el ne felejts mesélni a kis cseppecskéidnek, hogy el ne tévedjenek. Jogi, ne félj! És veled mi lesz, Nagyi? Én, Jocikám, már szintén elfáradtam. Elmegyek megpihenni. Legyetek jók a kis cseppjeitekhez.